Sziasztok! Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és egy picit beszélsz magadról, meg a könyveidről. Vágjunk bele rögtön egy könnyűnek tűnő kérdéssel. Hogy érzed magad most? Ez valóban könnyű kérdés. Jól vagyok, köszönöm. Bővebben? Nagyon jól vagyok. Mióta írsz? Hát 2011-ben jelent meg az első könyvem, de igazából 2010 óta írok. Ezt kevesen tudják, hogy én egészségügyi iskolát végeztem, és egészségügyben dolgoztam több mint 10 évet. Nekem ez egyfajta terápia volt, én maga az írás, tehát nekem lelkileg kicsit megviselt. Én koraszület intenzív osztályon dolgoztam, és hát voltak olyan dolgok nyilván, amiket nem tudtam egyedül feldolgozni, erre szükség lett volna egy társra, egy olyan társra, aki meghallgat. És nyilván nekem ez nem feltétlenül adatott meg, így egyfajta menekülésként tekintettem az írásra, olyan világokat nyitottam meg saját magam előtt, ahol úgy éreztem, hogy nem fogok tudni eljutni, és tulajdonképpen 2010-től ez így inkább hobbiként tekintettem már erre, egészen addig, hogy 2011-ben meg nem jelent az első regényem. Az első könyveid szinte kivétel nélkül az arab világban játszottak, részben vagy akár egészben is. Mind romantikusak voltak, de nem feltétlenül vidámak. Honnan jött ez az ötlet, honnan jött ez az arab világ, honnan jött a romantika? Nem volt tervezett igazándiból, hogy én arab világba szeretném a regényemet beültetni, vagy romantikus vonalon szeretnék elindulni. Én ezt inkább úgy fogalmazik, hogy a sors vagy a véletlen hozta így. Az én múltamból kiindulva vágytam a romantikára, igen, és nyilvánvalóan megpróbáltam megkeresni az én karaktereimen keresztül azt a világot, amire én vágytam, és hát nyilván innen jött a romantika. Az, hogy kerültem az arab világgal kapcsolatban, én szerettem a hastáncot, tehát valamilyen szinten így vonzott az arab kultúra, meg az arab világ, de nem volt egyértelműen tudatos, hogy én az első könyvemet például Marokkóba szeretném beültetni, és hogy Marokkó lesz a fő helyszíne. Ezt így adta magát, nem tudom, így bővebben nem tudom kifejteni. Egyszerűen csak úgy fogtam magam és beültettem egy egzotikus, számomra egy egzotikus országba ezt a történetet. És hát utána, amikor ez a könyv sikerkönyv lett, és az akkori kiadóm szerződést ajánlott, akkor ott már tulajdonképpen egyértelmű volt, hogy ez a világ lesz az utam, legalábbis egy darabig. Ezt szeretted volna? Nem feltétlenül ezt szerettem volna, a romantikus világban megtaláltam magam. Az arab világ az azért egy kicsit olyan, szerintem megosztó társadalmilag is, és nekem nem feltétlenül ez volt a vágyam, hogy én az arab vonalon fussak egészen, ameddig ki nem égek, mert hogy azt gondolom, hogy azért az arab kultúrának is vannak határai, amit már így tovább nem nagyon lehet feszegetni, és hogyha csak ugyanarról ír az ember, egy idő után pedig unalmassá válik a története, tehát nyilván egyre kevesebb olvasója lesz, hogyha azt nem tudja úgy megírni, vagy megugrani ezeket a mércéket. Úgyhogy nem vágytam rá, szerettem volna váltani, legalábbis így egy kicsit elhagyni ezt az arab vonalat, ami nem sikerült bizonyos okok miatt, és így mi külön váltunk akkor a kiadómmal. És akkor ez a kiégés, illetve ez a különvállás hozta el a tavalyi váltást. Egy igen komoly váltást, belecsöppentél egy kemény világba. Hogy jött ez az ötlet, hogy a játszmát egy romantikus helyett egy ilyen kőkemény bűnügyi thrillerként írod?
Hát mondom azt, hogy becsömörlöttem már szerintem a romantikától. Egyrészt. Másrészt pedig azt kevesen tudják, hogy a legújabb regényem az még a játszma megírása előtt fogtam bele, és tulajdonképpen készült el. A lényeg, hogy ott nekem volt egy mélypontom, és én úgy gondoltam, hogy lelkileg én sokkal-sokkal keményebbre vágyom, mint a romantika, és innen jött az ötlet, hogy miért ne próbálkozhatnék meg egy krimivel, vagy egy bűnügyi thrillerrel. És aztán persze innen jött az ötlet, hogy hát akkor nézzünk bele egy kicsit a kábítószercsempészek világába. De szerintem ez is egy olyan téma, ami nagyon sok helyen tabú, vagy nem mernek róla beszélni. Én szerettem volna ezt látni, szerettem volna megmutatni az olvasóknak, hogy ez egyébként egy tök komoly téma, és igenis kell róla beszélni otthon családi körben is a gyerekekkel, mert hogy így nagyon megelőzni ezeket a kábítószeres dolgokat nem nagyon lehet, csak rengeteg beszéddel, és nyilván a könyvön keresztül szerettem volna bemutatni nekik bizonyos helyzeteket, hogyha valaki ezen az úton elindul, bármi legyen is, vagy egy díler, vagy egy kicsit nagyobb hal, nem mindig, sőt, nagyon sok esetben nem lesz jó vége ennek a történetnek, úgyhogy próbáltam ebbe az irányba így elvinni a történetet, és egyébként elárulom, hogy nem sikerült. Tehát nekem az első próbálkozásom ezzel a történettel, ez kudarc volt, ugyanis a sors az utamba küldött vagy sodort egy rendőrt, aki egyébként kábítószer osztályon dolgozott nagyon-nagyon-nagyon hosszú évekig, és vele leültünk és elkezdtünk beszélgetni erről, hogy én hogy képzeltem el a történetemet, és hogy ő hogy látja, és konkrétan a harmadik mondatával így úgy éreztem, hogy a könyvem, amit én megírtam, az kuka, és aztán végül az ő segítségével lett ebből egy teljesen életszerű bűnügyi thriller. És mennyire viselt meg téged, hogy a te általad elképzelt kemény világ igazából egy habos-babos unikornis muffin ahhoz képest, ami valóság? Nagyon. Nem tudtam elfogadni bizonyos helyzeteket, nem tudtam elfogadni a bűnözők gondolkodását, vagy teljesen más, mint az én általam felállított képzelet, vagy a filmek által felállított képzelet világa. Megdöbbentően, Például? hát belemeltünk ebbe ennyire egyébként, Csak egy szerintem, picit, de spoiler nélkül. nagyon sokan azt hiszik, vagy azt képzelik, hogy ebben a világban állandóan fegyverropogás van, meg egymást ölik az emberek, meg neki mennek a rendőröknek, meg mit tudom én, milyen csatákat vívnak, és ez nem így van. Ö, Nyilván vannak ugye itt is bizonyos szintek, már nagyobb szinteken azért egy kábítószer csempész, vagy egy ilyen, nevezzük drogbárónak, nem csinál ilyen hülyeségeket, mint ami a filmben is van. Nyilván ott az a lényeg ugye, hogy minél akciódúsabb legyen egy jelenet, hogy a nézőket lekösse és a képernyő elé tudják szegezni, illetve hát nyilván, ha valaki már olvasott ilyen könyvet, ott is nyilván az a lényege ennek az egésznek, hogy egy kicsit színessé tegye a történetet. Mi a Matyival úgy gondoltuk, hogy a valóságot szeretnénk megmutatni, azt a kőkemény valóságot, ami nem a fegyverropogásról szól. Sokkal inkább nagyobb hangsúlyt fektettünk a lelki dolgokra ebben a történetben, hogy lelkileg mennyire megviselő, mennyire terhes lehet például egy ilyen szállítmánynak a becsempészése egyik országból a másikba, mind rendőri részről egyébként, és mind a bűnözői részről. És hogy érezted magad akkor, mikor ez így elkészült? Úgy gondoltad, hogy elkészült, és ki lett adva? Hú,
Hát nagyon jól, én megkönnyebbültem, hogy túl vagyunk rajta. Egyébként imádtam írni ezt a történetet. Nagyon sokat tanultam, és én azt gondolom, hogy lelkileg nekem ez nagyon sokat adott vissza a múltamból. Bizonyos helyzeteket máshogy láttam, máshogy látok, mint mielőtt megírtam volna a játszmát. Úgyhogy én azt gondolom, hogy, illetve megírtuk volna a játszmát, én azt gondolom, hogy emberileg is nekem a Matyi nagyon sokat segített, és lelkileg is próbált egy bizonyos szinten tartani, hogy ne omoljak össze. Nyilván vannak a könyvben olyan részek, amik engem lelkileg szintén összetörtek, de én azt gondolom, hogy ez kellett nekem ahhoz, hogy én felálljak és tovább tudjak menni. Felálltál, és tovább mentél, és újból elővetted a romantikus énedet. Igen. Mert ugye így ismert meg az ország, így ismertek meg az olvasóid, és elővetted azt a könyvet, azt a történetet, ami miatt tulajdonképpen szakítottál az álomgyárral. Igen. És felkészültél rá? Hát szerintem erre nem lehet igazán felkészülni. Egy ilyen történet megírására, én azt gondolom. Mert mi ez a történet? Hát én írtam egy 3 részes könyvet, ugye egy trilógiát, a Sztár címmel, ami tulajdonképpen egy valóságon alapuló történet. Van benne egy esemény, ami valóságos, és ugye ekkor élet felépítve maga a 3 rész, és ez az én életemből, az én múltamból egy elég kemény valóság. Amit, amiről sosem beszéltem igazából szívesen, de úgy gondoltam, hogy egyfajta terápiaként, hogyha én leírom, akkor meg fog tudni szabadulni a múltamtól. Tehát akkor azok számára, akik nem követték eddig a munkásságodat, a Sztár trilógiáról van szó, amiben Nicolette, egy átlagos budapesti asszony, férjezett, ápolónő, és nem igazán vannak békességben a férjével. Valami úton módon megismerkedik egy külföldi labdarúgóval, és egymásba szeretnek, vagy nem szeretnének egymásba szeretni? De ennyire nem menjünk bele, hogy mit szeretnének szerintem. De igen, hát mondjuk ki nyilván, hát egymásba szeretnek, persze ez egy romantikus történet. És akkor te vagy ez a Nicolette. Ki lehet jelenteni ezt így is, igen, hogy én vagyok Nicolette. Uh-huh. És akkor téged, tehát tulajdonképpen az első férjed az bántalmazott. Hú, hát a bántalmazásnak azért elég sok fajtája van, én azt gondolom. Azért, ami a történetben le van írva, azt így szerintem az elején szögezzük le, tehát nekem az én volt férjem, az nem volt ennyire agresszív, sőt tulajdonképpen bántalmazni testileg nem bántott. Ő neki megvolt a maga kis személyisége, amit én eleinte nem feltétlenül tudtam be annak, hogy ez egy negatív személyiség. Nyilván szerelmes voltam, tehát én nagyon-nagyon fiatalon mentem férjhez, tapasztalatlan voltam ilyen szempontból. Egyszerűen csak úgy éreztem, hogy nekem mennem kell, vele kell lennem, és elmentem, és igen, hozzámentem feleségül, és aztán, ahogy teltek az évek, azért az ember szem elől előbb-utóbb felszáll a rózsaszínköd. És, és hát nyilván átlát bizonyos dolgokat, és amikor ott tartasz, hogy nem tudsz leülni a férjeddel beszélni, amikor ott tartasz, hogy neki minden más igazából, úgy érzed legalábbis, hogy fontosabb, mint te, vagy amit te szeretnél neki mondani, akkor
akkor azért ott elgondolkodsz, hogy meddig lehet ezt húzni. Nekem volt egy pont 3 év után, amikor azt mondtam, hogy én szeretnék elválni. És igazából az én életem ott hát mondjuk 8-szoródott el. Mert? Hát nyilván ő nem akart válni, tehát itt már kezdődtek a bizonyos problémák. Jött, hogy már biztos van valaki, miért szeretnék elválni, de természetesen nem tudtuk megbeszélni ezeket a dolgokat. Tehát nem volt az, hogy leültünk. Ha le is ültünk, akkor nyilván mindig vita vagy veszekedés volt a vége. Ezt normálisan nem tudtuk megbeszélni. És én akkor kértem tőle időt, és elköltöztem egy hétre a barátnőmhöz, és, és tudom, hogy akkor kellett volna sarkamra állni, és azt mondani, hogy nem megyek vissza, de ez nem így történt, ugyanis ő nem hagyott nekem békét, tehát folyamatosan hívogatott, folyamatosan könyörgött, ő nagyon szeretett éppen akkor, amikor nem voltam ott, és nyilván visszamentem. Gondoltam, hogy adok neki még egy esélyt, próbáljuk meg, megbeszéljük ezeket a dolgokat, és változott is a helyzet. Egyébként ideig, óráig tök jól működött ez a kapcsolat, csak aztán megint teltek a hetek, hónapok, és újra visszasüllyedtünk a nullára. Tehát nem voltak közös programjaink, nem voltak közös beszélgetéseink. Egyszerűen tulajdonképpen én úgy éreztem, hogy csak élünk egymás mellett, mint két barát vagy egy albérlő pár, akik, mit tudom én, egy fedél alatt élnek, de hogy így egyébként nagyon semmi közük nincs egymáshoz, és igen, néha szexelnek, mert hát nyilván ez is benne volt. És amikor teltek még tovább a, a hónapok, és én próbáltam őt rávenni arra, hogy változzon, és természetesen persze az én hibám volt, minden is, mert én akartam elhagyni, mert nekem is változnom kéne, és én nem azt mondom, hogy ebben nincs igazság, én sosem azt mondtam, hogy ez az ő hibája volt. Én azt gondolom, hogy egy kapcsolat megromlásához két ember kell, de úgy érzem, hogy azért én próbáltam változni és változtatni, ő viszont nem. És nyilván egy idő után ebbe belefárad az ember, és aztán amikor próbál neki ellent mondani a másik fél, akkor pedig már megjelentek az agresszivitás egy fajtája, ami inkább a lelki terror felé irányította ezeket a dolgokat. Tehát igen, voltak önbecsülés romboló szavai felém. Ennyibe ki is merült akkor a terror? Igazából nem. Tehát azért, ha valaki majd veszi a bátorságot és elolvassa a Sztár első részét, akkor azért látja, hogy nyilván nem, ennyiből azért nem merült ki a dolog, de így kezdődött. Tehát elkezdte elmarni mellőlem a barátaimat, szépen leépítette a kapcsolataimat, és nyilván én ezt már így egy kicsit későn esett le, hogy ezt tulajdonképpen miért is csinálja. Neki mindenki az ellensége volt. A barátnőm tömi tele a fejemet hülyeségekkel, szóval, hogy igen, és nyilván azért az embernek a baráti társasága egy ideig tűri, aztán egyszer csak úgy vannak vele, hogy jó, hát akkor ha így, akkor így. Nem mehettem el senkivel, nem mehettem el sehova, otthon kellett ülnöm. Ha bárhova elmentem, már gyanakodott, ha késtem a munkahelyemről, már gyanakodott. Ha például kaptam kollégáktól szülinapra vagy névnapra valami ajándékot, vagy ugye akkoriban még divat volt, mikor a szülőintenzív osztályon dolgoztam, és ott a szülők nagy többsége ajándékkosarat hozott az ott dolgozóknak, és nyilván ugye azok szétlettek osztogatva, és hát volt olyan, igen, hogy hazavittem mondjuk egy doboz bombont, és akkor nekem esett, hogy hát ez honnan van.
Tehát elmadta a barátaimat, és tulajdonképpen lelkileg rombolt le teljesen, tehát én nem voltam semmire se jó, folyamatosan azt súlykolta, hogy nem vagyok képes semmire, és amikor az embernek az önbecsülését elkezdik lerombolni, én azt gondolom, hogy az a legrosszabb, hiszen hónapok, évek alatt eljutottam arra a pontra, hogy elhittem, hogy én egy nulla vagyok, hogy én nem vagyok semmire se jó, én ebből a kapcsolatból nem tudok kiszállni, hogy nekem ennyi volt, és hogy így fogom leélni az életemet. És nyilván ilyenkor az ember nem tud mit kezdeni magával, főleg, hogyha nincs segítsége, mert pedig ugye nem volt. Hiszen nem volt mellettem egy olyan barát, aki segített volna, vagy ha volt is mellettem egy olyan barát, aki tudott volna segíteni, akkor pedig én nem mertem lépni. Tehát egyszerűen úgy éreztem, hogy bármit is csinálok, akkor is az övé maradok. És aztán megismerkedtél egy Ahmettel? Nem. Nem. Nem ismerkedtem semmilyen Ahmettel. Tehát akkor Ahmet az nem valós személy, csak neki. Hát én tudom én nem úgy, hogy aki olvasta a könyvet, az mindenki arra kíváncsi, hogy Ahmet valós személye, és hogyha igen, akkor ki ő. És miért nem vele jössz? Igen. Az az igazság, hogy ha valós személy lenne, sem fedném fel a kilétét, de egyébként Ahmet nem valós személy, ő egy kitalált karakter. Az én Ahmetem, az én kitalációm, az én elmém szüleménye. Egyetlen egy hiteles háttérrel rendelkezik az én labdarúgóm, az egyébként maga a háttere. Tehát a történetben szereplő Ahmetnek a háttere, a focitól kezdve úgy ámblok nagyjából, hogy az egész élettörténete, az valós. Tehát én azt interneten megkerestem. Ki lenne nekem a legalkalmasabb. Konkrét elképzelésem volt egyébként az én Ahmetemről. Magát a karaktert azt könnyen felépítettem, hiszen tudtam, hogy mire vágyom. Vagy hát azt gondoltam, hogy tudom, hogy mire vágyom. A háttér volt egy kicsit bonyolult, mert szerettem volna egy olyan hátteret neki kialakítani, ami valahogy köti Európához is, de mivel ugye még az arab szál is azért legyen benne, illetve hát, ami számomra fontos volt, én nem egy híres focistát kerestem, mint például Lionel Messi, vagy nem tudom, Ronaldo, akiről azért, ha az ember ránéz, tudja, hogy róla van szó. Nekem egy olyan focista kellett, aki pontosabban a háttér, aki mondjuk egy jó labdarúgó, de még van hova fejlődni, aki még álmodik, akinek beteljesülhetett az álma. És tulajdonképpen hát hetekig kerestem az interneten, amúgy mire megtaláltam ezt a bizonyos valakinek a hátterét, nyilván nem fogom elárulni, hogy ki, és ezt a hátteret ültettem be Ahmet életébe. És azt azért elárulod, hogy ez múltbeli labdarúgó, vagy jelen? Hát ez múlt. Ez már nagyon múlt. Aha. És mi volt a célod ezzel a történettel? Azon kívül, hogy kiírod magadból. Hú, hát nem olyan könnyű egyébként nekem erről beszélnem, írni azért sokkal könnyebb volt, pedig akkor is elvonultam párszor bőgni. Az az igazság, hogy én azt gondolom, hogy Magyarországon, meg hát nem csak Magyarországon, szerintem világszerte nagyon-nagyon sok olyan nő él, aki bántalmazó kapcsolatban van. És aki azt mondja, hogy őt nem bántja a férje, mert nem veri, nem feltétlenül azt jelenti, hogy ez nem egy bántalmazó kapcsolat, hiszen maga a lelki terror az is már lehet egy bántalmazás. Ugye azt említettem, hogy az én önbecsülésem az itt teljesen a padlóra került, és nagyon-nagyon nehéz volt innen felállni, nagyon nehéz volt tovább lépni.
Amit nem mondtam el ezzel kapcsolatban, hogy volt egy olyan pont az életemben, a legvégén, és ez szintén egyébként szerepel a könyvben, amikor úgy éreztem, hogy igazából most már tök mindegy, hogy mit csinál, el fogom hagyni. Akkor értem el ezt a pontot, amikor elhangzott a szájából egy mondat, ezt nem fogom kimondani, de akkor úgy éreztem, hogy igazából most már ott tartok, hogy ha megöl sem érdekel, mert legalább megszabadít saját magától. És azt hiszem, hogy ez volt az a pont, amikor én azt mondtam, hogy tök mindegy, akkor most kilépek. És volt segítségem, tehát azért azt hozzá kell tennem, hogy volt segítségem. Megbeszéltem vele, hogy hagyjon elmenni egy hétre, úgy, mint pár évvel azelőtt, hogy gondoljam végig a dolgokat, és aztán utána leülünk és megbeszéljük, hogy hogyan tovább, és hát mákon volt szerencsém, nem tudom, elengedett. Amikor én összecsomagoltam a cuccomat, és megkértem, hogy hagyjon elmenni, én akkor már tudtam, hogy ha ő kienged azon az ajtón, nem fogok visszamenni hozzá. Bármibe kerüljön. És igazából azt szerettem volna ezzel a történettel, hogy igenis azok a nők, akik én mondtam, azok kapcsolatban élnek, merjenek kilépni, és tudom, hogy én itt lezárom ezt az egész dolgot, nem feltétlenül lezárom, hiszen a második részben majd lesz tovább, de sőt az első rész végén is én azt gondolom, hogy bocsánat, kicsit szóval nem az a nehéz, hogy elmenj, megfogd a bőröndöd és kilépj ezen az ajtón, hanem az a nehéz, hogy végigcsináld az utána következő hónapokat. Mert nyilván egy narcisztikus személyiség, egy olyan személyiség, aki nem hagy téged elmenni, és nyilván ennek oka van, hogy miért nem fogja feladni egy könnyen. Tehát lehet, hogy akkor ki fog engedni az ajtón, és azt mondja, hogy mehetsz, de hogy utána nem fog téged békén hagyni, ez biztos. És a következő hónapokhoz kell erő, és, és ehhez vagy egy Ahmet, nyilván Ahmetre nem lehet várni, tehát azért vannak más variációk is, viszont az biztos, hogy segítséget kell kérni, mert anélkül nem megy. Én úgy érzem, hogy ezzel a könyvvel megmutattam egy utat azoknak az embereknek, akik ilyen kapcsolatban élnek. És bízom benne, hogy ha már csak egy-két embert is ki tudok zökkenteni ebből az állapotból, és tud vagy mer lépni, akkor én ennek már nagyon örülök. Tehát akkor hiába tértél vissza a romantikushoz, ez már nem az a könnyed kis lányregény, amit az emberek szeretnek olvasni. Ez inkább egy dráma? Vagy Igen, thriller? a három rész fog majd kiadni ugye egy egész történetet. Nyilván azért a romantika itt is fontos szerepet kap, sőt, hiszen van benne egy Ahmet. Tehát most mondanám azt, hogy én ugye egyedül csináltam végig, egy Ahmet nélkül, viszont maga a három rész az azért tehát nagy részben a romantikára helyezi a hangsúlyt, hiszen Niki mellett van egy pasi, aki majd segíti őt, és most nem akarok ebben nagyon belemenni, mert hogy az első rész még most jött ki, és a második, harmadik rész poénját nyilván nem szeretném lelőni. Szerintem most többen nézik a képernyőt, hogy na, most valamit fel fog mondani. nem, Ne is mondjál semmit. nem szeretnék semmit elárulni. Az a lényeg egyébként, hogy neked is volt segítséged, és hiába nem voltak barátaid, mégis voltak barátaid? Vagy ez... Mit javasolsz annak, aki elhatározza, hogy kilép az ajtón, de szó szerint nincs már barátja, ahol meghúzhatja magát?
Hova vehet, mit csinálhat? Nyilván van egy segélyvonal. Tehát én első körben azt tanácsolom, hogy hívja fel ezt a telefonszámot, benne is van a könyvben, és próbáljon ott segítséget kérni. És nem tudom igazából, én mondom, ebből a szempontból nagyon-nagyon szerencsés voltam, mert azért ott volt mellettem egy barát, de hát akinek nincs, biztos, hogy akad egyébként segítség, tehát olyan szerintem nincs, hogy nincs. Tehát aki ki akar lépni, azt ki tud. Ha más nem egy telefonszám, ha más nem a rendőrség, és most lehet őket szidni persze, tehát most én sem rajongok annyira rendőrökért nyilván, de én azt gondolom, hogy Matyi, ezt lájkolja. bocs, Matyi, igen, szeretlek. Nem erről van szó, csak az a baj, hogy nagyon-nagyon sok kommentet, meg mindenféle hülyeséget olvas az ember ugyan neten, hogy mert a rendőrség nem csinál semmit, addig, amíg vér nem folyik. Nyilván én is jártam rendőrségen egyébként, megkérdeztem, hogy mit lehet tenni ilyen esetben, és tényleg széttárta a kezét a hölgy, és azt mondta, hogy a férjem, tehát hogy így nagyon semmit. De én azt gondolom, hogy ha több feljelentés van, ha zaklatás miatt, ha bármi, tehát hogy igenis vannak olyan külső szervek, amiket meg lehet keresni, nem egyszer, nem kétszer. Tudom, hogy az ember utál ilyen helyekre járni, meg nem szeret, meg úristen, de azt gondolom, hogy van segítség, csak meg kell találni, és el kell fogadni a segítő kezet, aki felénk nyúl, és nem szabad visszautasítani, és legyen az a rendőrség, vagy legyen az egy Ahmet, vagy legyen az bárki. Ámen. Melyik díjat kapjuk a jövőben? A habos-babost, a lányregényest, a thrillerest, a drámást? Vegyesen szerintem. Hát jön még az én sztáromnak 2 része idén, és jön még az Álmodozók sorozat, novella sorozatnak szintén 2 része. Nyilván ezekkel már annyira nem kell sokat bíbelődnöm, hiszen megvan, igen, tehát most már csak várni kell rá. De jön még igen egy kemény bűnügyi thriller, ami szerintem megint csak jót fog tenni az én lelkemnek így a Sztár trilógia megírása után, illetve hát átírása és átvarjálása után Párharc címmel, amit szintén Matyival fogunk majd ketten megírni, és ez pedig egy albán-szerb-magyar drogcsempész, drogkereskedelmi hálózatról fog szólni. Nem irigylem a családot. Hogy bírt téged? Hát szerintem nehezen, mert hol a Mennyországban járok, hol a pokolban, de általában hát nem tudom, amúgy ezt szerintem őket kéne megkérdezni, hogy bírják. Spoiler, jó. Igen. Hát nagyon szépen köszönöm, de még egy utolsó kérdés. Ja, Istenem. Most hogy érzed magad? Fú. Mit mondtam az elején, hogy jól vagyok? Igen. És milyen jól? Nagyon jól. Nagyon jó. Hát jól vagyok. Kevésbé. Azt gondolom, igen, szóval erről a Star trilógiáról nem tudom, tehát akárhányszor feljön, én mindig azt gondolom, hogy már túl vagyok rajta, aztán kiderül, hogy mégsem. Ez már azért több mint 10 éve történt, tehát még most sem tartok ezen a ponton, hogy én erről sírás vagy bármilyen probléma nélkül tudjak beszélni. Bízom benne, hogy majd egyszer eljön ez a pont is. Nyilván megvisel, azért még most is az emlékek úgy élnek a fejemben, mint 10 évvel ezelőtt, de igyekszem magam túltenni rajta, és bezárni egy kicsit a lelkem legmélyére ezeket a dolgokat, és a pozitív oldalát megfogni az én életemnek és a jelenemnek. Vágyom te mosolyogva. Mi ez az álmodozók sorozat?
Az Álmodozók egy olyan novella sorozat, ami egy kicsit ilyen fricska, szerintem, ilyen kis fricska jellegű történet, ez 3 nőnek az élete. Az első rész az ugye már megjelent Mara címmel, egy egyedülálló nőként nevel egy tinédzser lányt, tehát aki magára ismer, szerintem olvassa. Szerintem nagyon-nagyon jó lett. És hát nyilván keresi a boldogságot, aztán majd kiderül, hogy megtalálja-e. A második rész majd Krisztiről szól, az ő barátnőjéről, erről semmit nem fogok még elárulni. A harmadik rész pedig Sophie-ról szól, aki Krisztinek a húga. Úgyhogy igazából igen, ez egyelőre 3 részesre terveztem, aztán majd meglátjuk, hogy lesz-e tovább, vagy lesz-e még valami belőle. Tulajdonképpen egy ilyen kis, hát igen, egy ilyen kis pároldalas kikapcsolódás szerintem az esti órákban mindenféleképpen megér. Volt még egy nézői, olvasói kérdés, hogy mi lesz a régi könyveiddel? Hát nagyon már nem lehet kapni, hogy most Kiadót váltottál, kiadót alapítottál, mi lesz például a Marokkóval, vagy mi lesz a Tiltott Vággyal, a piszkos sorozatokkal? Hát én teljesen őszinte leszek, nagyon sok tervem volt. Tehát elsősorban nyilván a jogokat kell majd megkapnom a volt kiadómtól. Egyelőre én ezzel még várok, hogyha minden könyv elfogyott, akkor majd bejelentkezem hozzájuk nyilván, hogy mi újság, és hogy szeretném természetesen a jogokat megkapni. Aztán, hogy mi lesz a könyvek sorsa, nem tudom. Itt több terv is volt egy-két könyvem, amit szívesen átírtam volna, leginkább a Tiltott Vágyat. De hogy valójában mennyire marad rá időm, vagy mennyire lesz hangulatom visszacsöppenni abba a világba, nem biztos, hogy újra szeretném átélni azokat a dolgokat. Igazából ez még annyira képlékeny számomra, de nyilván tervek vannak, de most így pontosan nem tudok mit mondani erről, mert semmiben nem látok bele így előre. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm. Sziasztok! Ha úgy érzed, bajban vagy, lelki elsősegély telefonszolgálatok 116 123. Éjjel-nappal mobilról vagy vezetékesről hívható, mindkettőről ingyenes. Caritas lelkisegély telefonszolgálat 0680 505 503. Este 6-tól reggel 6-ig vezetékesről hívható, ingyenes szám. Kék vonal, gyermek- és ifjúsági telefonszolgálat 116 111. Éjjel-nappal vezetékesről hívható, ingyenes szám. Ne várj Ahmetre, kér segítséget!